valami történt az előbb is. Na mindegy, meglátjuk, hogy mi az Isten van. Pedig nem látok itt semmi problémát. Mindegy, majd esetleg figyelgetem, majd úgyis, hogyha elmegy a hang, akkor én látom, hogy baj van. Nem tudom, hogy mi eddig nem csinált ilyeneket, amikor ugye más streameltem. I don't know anything further. May I be dismissed? No. You will remain here until the traitor returns. You! Áruló? Here we go. Sorry. One act of treason breeds another, it seems. Stealing a diviner's focus, leading a barbarian into our midst. Where's the Quinino? Arrest Mindjárt them both. visszaolvasok, hogy Remove their van, focuses at once. Arrest us. This is a matter for the Admiral, not a compliance officer. By all means. Nem, ez nem a DLC-nek a problémája, maga a DLC, vagy maga a játék az megy. Nekem nem áll le ez a capture card, ahogy küldi a jelet a gépnek, az OBS-nek, stb. Ott szakad el valami. Mert ugye attól jön helyre, hogy az OBS-t újraindítom. Ja, Hadrián szerintem arra gondolt, hogy már most bugos a DLC, tudod, hogy így adták ki, de nem, ez hál' Isten nem a játéknak a... Vannak ilyen képi hibák, azt látom, de nem a fagyás, az nem a DLC. Zsázsotya. Ja, Zsotya, ez nem is rezi. In direct violation of confidentiality clause 3A. Protocol states that I these might be our last chance at finding our missing people, sir. Diviner Vi's focus showed me his last moments. Várjál, fura piros csíkok. What? Én nem tudom, én itt most YouTube-on visszanézem, nekem jónak tűnik. Nem, akkor lehet, hogy nálad van valami. Nekem itt jó. De szóljatok, hogyha valami van. The ruin on Starlight Rise. There's evidence our people were there. Hunter's headquarters. Now we have no means of safe passage. Not in our current situation. But she might have another way. remember the law, sir. Focus is for a diviner. Nálad is, hát én nem tudom, akkor nem tudom, lehet, hogy esetleg frissítsétek a böngészőt, nem tudom, de nem szabadna lenni. Én visszanéztem most magamat. But finding our lost crew is paramount. If Seika has a chance of bringing them back, our course is clear. Even compliance must recognize Egy that. pillanat. Várjál. Azt mondja, hogy... Hogy telefonon így bekapcsolom, itt vissza tudom magam nézni. Úgy, oké. Na. Akkor onnan látom, mert a gépen most nem tudom magam visszanézni így a telefonon. Seika and the outsider are free to pursue this lead. Egyelőre jó. Nincsen csíkozás. Outlander,
I'd like a word when you have a moment. Majd ha írtok és megy közbe a beszéd, akkor elolvasom a játékba, és utána mindenképp nézem a csetet addig. Csak azért nem néztem addig. A szép jutós. Köszönöm You szépen. okay? Hát egy újabb I ajándék. shouldn't have said Rotya számára. My sister is one of the missing. Köszönöm Not only szépen. that, she's our last mondja. navigator, our only means of getting home. I've got to find her, even if it means using a forbidden relic. Meanwhile, Rang and the others act like I'm the problem, when in reality, I'm the only one looking for a solution. Look, I understand. Nézd meg, meg itt. Maybe more than you know, but for now, I think we need to calm down I and am just. calm. Remélem nem volt hangos az elején. You're right, of course. Mert azt hiszem nem tudtam még Getting mindig upset beállítani. isn't going to help. Szek. Okay. Hmm. We both need to get to the Igen. place you call Mindjárt úgy a Starlight csetet Rise. visszaolvasom. But that tower seems like it knocks anything nearby out of the sky. Out of the water, too. It fires at any watercraft in range. Oh, great. Well, it seems to me you've got some kind of plan in mind to deal with it. Maybe. Between the two of us, there might be a way. Köszi még egyszer. Azt mondja, nálam telefon... Mi? Várjál. Hol tartunk? A hajutus. Azért mondom, hogy nem kétlem, hogy mondjuk Amonnál meg Hadrielnél van csík, de mit akarok mondani? Itt most az OBS-ben már nem tudok állítani rajta sajnos. Vagy ha ilyen csíkos, lehet, hogy azt kell, próbáljátok meg, hogy a felbontást leállítani legkisebbre és vissza 720p-re. Well, you're a good fighter, that's for sure. But beyond that, I don't know much about you. There's not much to tell. Nothing special about me. Except my sister is pretty well known among my people. You don't seem so ordinary to me. I was just a petty officer until we ran aground. But we lost a lot of midshipmen and lieutenants to the storm and the wreck. And now even more of them are missing. So I've been trying to step up and help the Admiral. It took a lot of guts putting on that focus. Seems to me he needs more like you. Tell that to Rang and his toadies. So your sister is a navigator? More like the navigator. The only Quen who can steer by the stars without instruments. She reads the sky like a scroll. Knows every constellation by position, no matter how much it spins around up there, which means she's been an Imperial favorite ever since her first exam. One of the fleet's most precious assets. And now she's gone. She and the others just disappeared? After we made landfall, the hard way, the Admiral sent out scouting expeditions with the very few boats we had left. Not one of them returned. I don't know what happened to them all, but I do know it has something to do with that tower. And Starlight Rise. We're agreed on that. Ja, most nézem, hogy küldték képet, várja, nézem is. Azt mondja... Várjál csak, és piros csík, azt mondod? Várjál, de... Hallod, amúgy nem tudom, hogy hallod-e, de... Nem látok csíkot.
Vagy figyelj, az alsó-felső ilyen halovány izére gondolsz, mert az viszont nem tudom miért van ott. De gondolom az a videó, ahogy rákattintasz, vagy valami. Ja, az azért van, az más. Fú. Meg... Így, azt mondja... Is there anything else you can tell me about that tower? It just appeared one day a couple of weeks ago after our scout boats went missing. And it shoots at anything in the sky or sea. Ja, akkor Machines, bocsánat, hogyha van boats. ilyen. Nem tudom, hogy mitől, de Okay, don't remember. érdekes amúgy. I tried to get near it, but it's mounted on a tall ruin with machines all around. On the plus side, its range is limited. I've been testing it with my skiff and setting up buoys to mark the radius. Can't tell if that's smart or reckless. Both, maybe. I'll admit there have been a couple of near misses. Amúgy a Zsotya még, amit mondta, ez a rezi dolog, hogyha 2-3-ig kb. Nyomom, mert szerintem addig fönn tudok simán lenni. És utána, hogyha érdekel, meg ugye amúgy is, hogyha érdekel azt a rezi 4-et, ahol most tartok, amit így ügykölgetek, azt belemutatok kicsit. What exactly did you find on that diviner's focus? Meg Jutsus, hogyha, meg mindenki, hogyha When fenn the bír scout boat maradni sent és by the admiral érdekli didn't esetleg, return, he sent our very last one to find out what happened to them. addig. Diviner Vi was on board. They made it as far as Starlight Rise, went inland and found a camp and a bunch of equipment. It looked like some of our people went into a ruin there. Hát igen, Then they Jutsus a spotted munka a az ugye, machine, unlike anything we've seen. sajnos. Silver and A gold moved dolgozás. like a spider. Spooked, they ran back to their boat. They were lucky to escape. De remélem holnap I've már dealt nem with those kell things before. Well, their luck ran out fast. menned. The morning they tried to sail back, the tower went up and blew them right out of the water. Vi's body washed ashore here sometime later. A friend of mine found it, and Holnap mindenki Let me know. pihenjen otthon. the same friend that ratted me out to Rang for taking the focus. But what was I supposed to do? I would have done the same thing. Trust me. Hajnali 3-ig, ha ezt szeretnénk nézni kb. Addig, és utána meg egy You think kicsit a there's a way to izéba do something about belepróbálok that a tower? rezibe. If we want to reach Starlight Rise, we have to try. I was able to approach the tower on foot, but I couldn't get close enough to Mondjuk shoot az at it or vicces anything lenne, hogyha like that. hajnali 3-ig ezt With the right végigvinni. help, though, Show me the way and we'll give it a shot. you'll probably want to resupply first. You can use my skiff if you need to hunt for resources. Just Gondolom stay annyira nem south of the durván settlement. The hosszú. tower can't hit that side. I set up some buoys to mark its radius. What are you gonna do? I'm gonna go clear my head. There's a bridge that leads to the ruins where the tower is mounted. I'll wait for you on the other side. Szuper Hold on. Jutsus, na ez jó There's hír. one more thing. Ezt támogatom. The Quen here, Was it? all of this. You were part of a larger expedition, right? Headed for San Francisco? That's how you know about us. And you've seen the others, haven't you? And they're alive. Most of them, yeah. I can put you in touch with them, but we should find your missing people first, right? They're alive. This is great news. But yes, you're right, it should wait. If we tell everyone now, it'll just be a distraction. So for the sake of the missing, A we have to keep the fogpiszkálókat focus on állom them. én. All right then. I'll see you on the other side of the bridge. Might not be a bad idea to resupply before I meet Seika. Or I could explore a little with her skiff first. So, the barbarian strolls into camp with Seika. The two of you promised to find our missing people. Given our desperate situation, I have little choice but to agree. Igen, That Jutsus, doesn't mean azaz. I like trusting our fate to a stranger. Fogpiszkálót és akkor a Who are támasztás. you? Where'd you come from? My name is Aloy.
jól látom, ez egy It's my life story. mellékküldetés? Does it matter if I can help? I suppose it depends on the cost. Compliance has trained its sights on Seika. By letting her gallivant off with a foreigner, I may have given her just enough rope to hang herself. It seems to me she can take care of herself, but I'll do my best to keep her out of trouble. Very well. To that end, is there anything you need to know? You seem to think highly of Seika. She is an exemplary Marine. Persistent, selfless, resourceful. Being stranded is a battle of attrition. Everyone wears down eventually, but not her. Not yet. I've come to rely on her more and more. She's our best hope for finding the missing, I'm sure of that. You said your situation was desperate. How did all this happen? We sailed from across the Great Ocean. Ours was the tribe's most important mission in a century. It was to be my swan song. Now it will be my epitaph. A typhoon struck us midway, cleaving the fleet in two. I know not what happened to the other half. Scattered, stranded, probably sunk. I don't know. There's always hope. After we beached, I sent out scout boats to explore the coast. None returned. And I haven't the craft nor manpower to mount a search. First I lost half my fleet, now I've lost half the survivors, so don't speak to me of hope. And yet, Seika found a clue on that focus. You're just like her. Yet don't give up. Compliance sure seems to have a lot of sway around here. Compliance officers are the eyes and ears of the Imperial House. It is their duty to ensure that the wisdom of our ancestors doesn't fall into the hands of our enemies. And so they ferret out the disloyal and disobedient. Inspections, interrogations, all in the name of security. All I see is one man causing a lot of unrest in your camp. Being liked is not part of Compliance's mandate. Assuming we ever return home, Rang will report on the crew to his superiors. That fact gives him a lot of influence. I can only pray that he uses it for the greater good. I'll do my best to help Seika bring back your people. If they're even still alive. Keep her safe if you can. Érdekes lehetne mellékküldetés, mert ugyanoda küld, ahova kéne mennem elvileg. Várjál? Mi ez a tapacs? Going down! Lehet sem. Itt van valami. Looking spotless. Feeling better? I see Compliance is keeping busy. You have no idea. Or maybe you do. Meet me at the burial grounds, up the western hill. Valószínű akkor... Aha, ez a mellékküldő. Aha. Azt mondja... Not you, then someone else. Várjál csak. Mutatja, hogy hol lehet... Aha, ez az... Na, nézzük, hogy kíváncsiak, hogy milyen öltözékek vannak. Ebbe. Bár ezt gondolom le kell vadászni ellenfeleket. Hát... Most ezek így nem tűnnek... Szerintem ezek voltak az alapban is.
Ó, na ez viszont nem biztos. Vagy nem tudom, ezek nem Mi ez? Egy darab? Egy darab fémszilánk? Hát nem adják túl drága. Válasz ki. Ez kicsit olcsón adja szerintem. Hát Jutus, hogyha választani kéne, akkor egy picit igen. Nekem nem tudom, valahogy egy picit jobban jaj. De ugye azért a pókembert azt nagyon-nagyon, azt jobban várom mindkettőnél. Vásárlás és használat. Habár mondjuk a többi ruha is csak ilyen izékért lehet venni. Aha. És mindjárt, szerintem ez a 4 legendás, ez a DLC. Várja, és akkor... Jaj, várja! Ez az armor. És akkor fegyvert gondoltam még. Gondolom az is jó olcsó lesz. Valami erősebb így lenne jó. Ó! Oh, várjál, itt van valami. Ó! Oh. Nem adtak valami ajándékot? Nem. Már nem is tudom, hol van az, hogy föl tudsz venni ajándékokat. Várjál. Ez mi ez a szedény itt? Üdvözlés. Vigilance. That's how we'll survive these shores. Előrendelői ajándékamon, de hát eddig az alapjátékban ez nem volt elérhető. Mert akkor már megvettem volna. Vagy a DLC-nek az előrendelői? Arra gondolsz? Igen, igen, a glider azaz. Ja, hogy értem, aha. Hát igen, ez még nincs PC-re egyelőre. Hoppá. Ó, ehhez mind kell valami alkat, vagy ilyen... csillám kell mindegyikhez. Várjál, ez alapos sebez 61-et. Ez nem lenne rossz. Ez meg 189. És 8 ilyen csillám kell, aha. Akkor lehet, hogy csak egy-két ilyen új ellenfél lesz a játékban. Várjál, ez mi? Ó! Várjál, ja, várjál, ezt fejleszteni is lehet, basszus. Oké, amennyit lehet. Úgy, jó. Nem tudom most mit kaptam, de... Ja, ott, aha, ott amik mennek fel a statok. Lövedék. Fegyver. Várjál, ezek közül használok valamit. Apa. Várjál, ezt. De ezt nem engedi. Ja, csak a két kék. Oké.
Ja, tudom már melyik gliderre mondod utolsó. Azt mondja, na nézzük. Ezt be kéne nyomatni itt. Miért elindulok, mert akkor gyors utazás lesz. Azaz. Mondjuk várjál. Ó, ezt nem mondom. Ja, nem lehet hívni a hátast, oké, akkor repülni még nem engedi. Várjál, és oda kéne menni. Ja, várjál, hogy is van ez a térkép? Aha. Hát jó, mondjuk azért nem olyan kicsi. Pár küldetésnek biztos van hely. És ott a nagy sziget, ahonnan eljöttem. Aha. Bold move. Jó fele megyek? Aha. Az komoly, 6-9 óra. Mondjuk valahogy gyanítottam. Az durva azért, és akkor még ugye a mellékküldetések, hát ja azért, jó nem azt mondom, hogy ilyen egetverő, de azért az úgy elég jó. Valahogy én is így tippeltem, hogy ugye durván szerintem egy 30 óra lehetett az alapjáték. Hogyha nem nézem azt a sok farmolást, a maxolást. Várjál, ott kéne átmenni? Aha, a hídon kell átmenni. Elvileg. Kicsit jumpolunk, így. Okay, maybe it's time to meet up with Seika and head to the tower. Aloy, over here. Hey, I'm here. So, how do we get to the tower? Várjál, melyikkel googolok? Take your pick. Nem. Nem. Okay, let's go. Nem. Aha, nézettem. Menjek a toronyhoz. So you know a lot about my Azt people, mondja... but I barely know any. Pillanat. Mindjárt.